elsewhere. Nincs mikrofon. Hogy mi? Oh. And we're waiting for the translation to work. Addig várjuk, hogy a fordítás, a mikrofon működjön. De today I just want to sing and speak on this song of Bhaktivinoda Thakur that hopefully you've all seen. Ma szeretnék ez a dallamot énekelni és beszélni róla, amit Thakur Bhaktivinoda írt. It's a very wonderful song, and in my writing, I just came across it. Egy nagyon csodálatos dallam, és ahogy az írásomban, akkor rábukkantam. Ezt már többször idéztem az egész éneket könyvekbe. I've quoted this song quite a few times in books because it's very significant in many ways. Nagyon jelentőképes. Jelentőségteljes. Jelentőségteljes. Nagyon sok módszerem. Milyen fordításunk van? Csak te fogod fordítani. A Mandzsáriát küldte magyarul. Mindenkinek megvan? Hát e-mailben kiment, aki... Igen. Látjátok a magyart? Oh, okay. So I'm just going to read the English translation first. Először elolvasom az angol fordítást. And devotees can see the Hungarian translation as we go along, and then we'll chant, we'll sing it. És akkor a bakták meg a magyar fordítást közben tudják olvasni, és aztán akkor énekelünk. I just accept the translation as is. Én elfogadom a fordítást úgy, ahogy van. I don't vouch for its language, but I think it's quite accurate. Ja, tehát hogy azt hiszem, hogy elég pontos a nyelve, tehát hogy elég pontos a fordítás. Because this is by our ISKCON devotee, Bhumipati Das. Mert ezt egy ISKCON bakta, Bhumipati Das fordította. And this version is by Śivarāma Rakshadev Goswami Maharaj, Srila Prabhupada's godbrother. És ezt a verziót pedig Śivarāma Rakshadev Goswami Maharaj fordította, aki Srila Prabhupád Isten testvére volt. And the substance is very the same. És lényegében ugyanaz. It's called Nāma-Māhātmya. Nāma-Māhātmya a címe. Now, coincidentally, it is the last song in this version of Sharanagati. És a Sharanagati ennek a verziójában ez az utolsó dal. But in this version, there are still other couple of songs. De ebben a változatban még van néhány dal utána. So, and you know, it's been said that if all the scriptures of the world were lost, úgy mondják, hogy ha a világ összes szentírása elveszne, including Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, a Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam és a Chaitanya Charitamritával együtt, and only
Bhaktivinoda Thakur's works remained, és csak Bhaktivinoda Thakur írásai maradnának meg, then there would be no loss. akkor nem lenne veszteség. Devotees would still have everything. A baktáknak még mindenük meg lenne. Még mindig mindenük meg lenne. So, Nāma-Māhātmya means the glories of the holy name. Mahatmya azt jelenti, hogy a szent név dicsősége. There are many such songs that Bhaktivinoda Thakur wrote. Sok ilyen dal van, amit Bhaktivinoda Thakur írt. Did you do bhajans last night, Maharaj? Bhajanozott? Yeah? We were just talking last night that when we were young devotees, Ma este fog Maharaj bhajanozni, és tegnap este beszéltünk róla, hogy amikor fiatal bakták voltunk, then the evening program was usually Gaur IT, and then either we would have Bhagavad Gita or we would chant bhajans. akkor az esti program az általában Gaur-áriti volt, és aztán vagy Bhagavad Gita lecke, vagy bhajanoztunk. Bhaktivinoda Thakur's bhajans, Narottam Das's bhajans. Bhaktivinoda Thakur bhajanjai, Narottam Das bhajanjai. So that's valaki lavasi ezt a fűzét, légy szíves, take it off. This is like, you know, nothing is better than this. Oh. It's an insult to Prabhupada. Ez egy sértés Prabhupád ellen. Devotees have really gotten into chanting Hare Krishna. A bakták nagyon belejöttek a Hare Krishna éneklésébe, Which is more than wonderful. ami nagyon csodálatos, több mint csodálatos. But perhaps we need to make time for chanting bhajans on a regular basis. De lehet, hogy időt kell szakítanunk arra is, hogy bhajanokat énekeljünk rendszeresen. Okay, let's get on with it. The holy name of Krishna possesses unlimited potency. My heart is always burning because of the fire of desire for material enjoyment. It's like the desert made hot by the scorching heat of the sun. But the holy name of Krishna enters through the holes of the ears and goes straight to my heart with a shower of transcendental nectar. From the heart, the holy name comes to the tip of my tongue and continually dances there. This chokes up my voice and makes my entire body tremble. Because of this, my legs cannot remain still. Tears of love flow from my eyes, and my body begins to sweat. The hairs of my body stand on end, and my entire body loses its color. My mind becomes stunned, and I lose external consciousness. In this way, my entire body becomes filled with ecstatic love. I don't know why you change tenses all of a sudden. Nem tudom, miért változtak meg hirtelen az igeidők. After creating such a disturbance, the holy name showers a current of nectar within my heart, thus placing me within an ocean of ecstatic love. Before I can understand what is happening, the holy name makes me a madman and steals my heart and all my assets. Such is the behavior of he of whom I took shelter. I cannot describe these occurrences any further. The holy name of Krishna is fully independent. My source of happiness is the lotus feet of those who are blessed by the holy name of Krishna. The holy name of Krishna is just like a bud of the flower of ecstatic love. It is the reservoir of wonderful transcendental mellows. By its own potency, the holy name gradually manifests its forms and qualities. In this way, it attracts the hearts of the devotees to the lotus feet of Krishna. When the holy name further manifests its potency, it takes me to Vrindavan,
and shows me the transcendental pastimes of Sri Śivarāma. After destroying my material body, it awards me a spiritual body and takes me to the lotus feet of Krishna. The holy name of Krishna is like a spiritual gem, and it is a reservoir of transcendental mellows. It is eternally liberated, pure, and full of transcendental mellow. I wish to die while glorifying the qualities of the holy name. Only then will I feel happiness in my heart. Thus ends Sharanagati by Thakur Bhaktivinoda, Srila Thakur Bhaktivinoda. What a beautiful song. Ez egy nagyon gyönyörű dal. And sorry, I forget things I've been playing for half a century. Valaki emlékszik, hogy én hogy játszom? Krishna Nama Darikata Bala Krishna Nama, everybody can sing. Krishna Nama Darikata Bala Vishayava Shanahali Morachitta Sadajwali Ravitapa Maribuma Sana Vishaya Karna Vrinda Trapata Diya Riddhimaje Praveshya Varishaya Shuddha Anu Kama Hridayha Rito Bali Jivera Agrati Chali
Shabda Rupe Nachayanu Shana Hridaya Kantimora Bangeshwara Angakampi Tara Tara Stirahaite Naparicha Rana Pariatok Mos Hello, hello, hello. 1, 2, 3, 4, és akkor válaszoltok. Wait for the count. Okay. Kantimora Bangeshwara Ange kampi tara tara stira haite naparicha rana 1, 2, 3, 4 Kantimora Shakshidara Dehigarama Pulakite Shabacharma Bibaraha Vilakale Vara Uchitiha Ilamana Pralayira Agamana Babe Babe Sarvadeha Jara Jara Kariyeta Upadvara Shitte Barshe Shudhadvara Moridare Premirasha Gare Kichunabu Debedila Morataba Tula Hoila Morachita Vita Shaba Hare
Lainuas Raya Yara Vinavyava Aratara Varnitina Parisha Kala Krishna Nama Vichamaya Yahitake Sudakaya Shemora Shukirasham Bala Primeraka Lekanama Adbhutara Shariradama Vinabalakara Yitra Asha Ishatbika Sepuna Dekaya Nidrarupaguna Chittahari Loya Krishna Pasa Purnavika Sita Hoya Brajimora Yaya Laya Dekayamo Riswarup Vilasa Mara Siddha Deya Deya Krishna Pashe Rakegiya Idihira Hare Sharva Nasa Mora Siddha Deha Deya Krishna Pashe Rakegiya Edehe Rakari Sarva
Nasa. Krishna Nama Chintamani Akilara Sirakani Nityamukta Shudarasa Maya. Nameraba Layata Shabalai Haihata Tabimura Sukerahu Gaya. Jai Srila Prabhupada ki jai. Srila Thakur Bhaktivinoda ki jai. Okay, let me just move over here. Ez jobb. Amikor Prabhupád olyan hangulatban volt, fölajánlottak volna neki egy olyan virágfüzért, valószínűleg azt kívánnánk, hogy ne legyünk a templom szobában. Mi a Krishna tudatunk, a filozófiánk, és annyi minden, hogyha nem tudjuk megfelelően imádni az alapító ácsárjánkat. Én nem vagyok, ez be van kapcsolva? Igen? Jó. Nice. This is probably, well, maybe not the last Sunday class I give. Valószínűleg ez az utolsó vasárnapi lecke, amit tartok. At least here for some time. Legalábbis itt egy darabig. Because
Mohan trying to find out. Send me messages in 10 different places, and I have to. Okay, now I got it. Yeah, because we'll be going to Budapest. Mert utána elmegyünk Budapestre. And then I don't know exactly what will happen. Maybe we'll give class from there. És nem tudom pontosan, mi fog történni. Lehet, hogy majd ott tartok leckét, vagy onnan. Depends on scheduling with health issues. Az egészségügyi időbeosztásunktól függ. And want to thank Pandava Mitra and Leela Chandrika for a Nitya Seva. Meg akarom köszönni Pandava Mitrának és Leela Chandrikának a Nitya Szévájukat. Very kind of them. Nagyon kedves tőlük. That's all we have to report on the Nitya Seva just now. Ennyi bejelenteni való van a Nitya Szévával kapcsolatban. Although quite soon we'll be sending out a full report of situation as it stands now. De hamarosan ki fogunk küldeni egy teljes körű riportot a helyzetről, hogy most hogy állunk. Which is pretty good. Ami elég jó. But still got a ways to go. De még mindig van hova eljutni. Okay. Nāma-Māhātmya Krishna Krishnaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarini Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Śivāsari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Of course, we all know that chanting Hare Krishna is our Yuga Dharma. Természetesen mindannyian tudjuk, hogy a Hare Krishna éneklése a Yuga Dharmánk. Which is an understatement. Ami hát alábecsülése ennek a dolognak. Because Dharma, chanting Hare Krishna is more than a Dharma. Mert a Hare Krishna éneklése több, mint dharma. It's a transcendental Dharma. Ez egy transzcendentális dharma. It's the topmost transcendental Dharma. Ez a legmagasabb rendű transzcendentális dharma. There is nothing better to be had than glorifying Krishna's names. Nincs jobb dolog, mint Krishna neveinek a dicsőítése. You can glorify his pastimes, his qualities, his form, but the best glorification is glorifying his name. Dicsőítheted a ketteléseit, a tulajdonságait vagy a formáját, de a legjobb fajta dicsőítés az a neveinek a dicsőítése. And here in this song, Bhaktivinoda Thakur points out that just by chanting Hare Krishna, then all perfection is attained. És ebben a dalban Bhaktivinoda Thakur kihangsúlyozza, hogy csak a Hare Krishna éneklésével minden tökéletességet elérünk. So that's why Srila Prabhupada told us, well, follow regulative principles, which is really just to maintain the lifestyle that's conducive for chanting Hare Krishna. Ezért mondta Srila Prabhupada, csak kövesd a szabályozó elveket, ami igazából csak arra való, hogy fenntartsuk azt az életformát, ami kedvező a Hare Krishna énekléséhez. And chant 16 rounds. És dzsapáz 16 kört. Minimum. And that was 98% of the time. Prabhupada never said, always said,
were always connected. When he said chant 16 rounds, he would say minimum. Az esetek 98%-ában Prabhupád mindig együtt mondta ezt, amikor mondta, hogy dzsapász 16 kört, akkor mindig hozzátette, hogy minimum. Because best thing, what Krishna says in Bhagavad Gita, Satatam Kirtayantoma, always chanting my names. Mert a legjobb, ahogy Krishna mondja a Bhagavad Gitában, Satatam Kirtayantomam, mindig énekeld a nevem. So non-stop chanting is the best thing. Szóval a folyamatos éneklés a legjobb dolog. It can be external, it can be internal. Ez lehet külsőlegesen, vagy belül. That devotees get to the stage where the mantra is going on by itself. Bakták eljutottak arra a szintre, amikor a mantra önmagától folytatódik. Now this becomes a very illuminating point with which Bhaktivinoda Thakur starts in the first few verses. Ez egy nagyon fontos pont lesz, amit Bhaktivinoda Thakur itt az első pár versben kihangsúlyoz. And it's something that's described in quite some depth in Brihad Bhagavatamrita. És ez egy olyan dolog, amit a Brihad Bhagavatamrita elég mélyen leír. Where I don't know, Narada Muni, Vaikuntha Jutas, where Vaikuntha Jutas say, young devotees, they think that they're chanting. Ahol a Vaikuntha Dúták azt mondják, hogy a fiatal bakták azt gondolják, hogy énekelnek. But advanced devotees know that you can't chant. De a fejlett bakták tudják, hogy nem tudod te énekelni a Hare Krishnát. But that the holy name of Krishna decides to manifest upon our tongue. Hanem, hogy Krishna szent neve úgy dönt, hogy megnyilvánul a nyelvünkön. So a little more of that to come. Akkor erről lesz itt több szó. How much power does the whole name of Krishna possess? Vajon milyen hatalommal bír Krishna szent neve? It starts with this rhetorical question. Ezzel a költői kérdéssel kezdődik. How much power does it possess? Mennyi hatalommal bír? Huh? Yeah. Korlátlan. All the power that's Krishna's entire potencies are all within the holy name of Krishna. Minden hatalom Krishna potenciájának az összessége benne van Krishna szent nevében. So, Nāma-Māhātmya nija sarva shaktis tatrapita niyamita smaranena kala. So, nija sarva, all potencies are there. Nija sarva, minden hatalom benne van. So, when we've become the recipient of the holy name, then everything thereafter can take place. Szóval amikor igazából megkapjuk a szent nevet, akkor utána bármi megtörténhet. Unlimited power, because it's not different from Krishna. Korlátlan hatalom, mert nem különbözik Krishnától. My heart always burns in the fire of mundane. I'm looking at a different translation that you may have. My heart always burns in the fire of mundane desire, just like a desert scorched by the blazing sun. The name enters the core of my heart through the great way of my ears, upon being transmitted to me by Sri Guru, and showers incomparable nectar. Szívem állandóan ég a világi vágyak tüzében, akár a napsugarai által perzselt sivatag. A szent név,
amely a fülem nyílásain keresztül szívem mélyére hatol, páratlan nektár zúdít a lelkemre. Ez itt Siguru. So we open up with our condition here in material life. Tehát az anyagi világban lévő, az anyagi életben lévő helyzetünkkel nyitunk. Vishaya halahale. Elsewhere, Bhaktivinoda Thakur saying, it's like burning in this poison of material desire. Máshol Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy az anyagi vágyak mérgének a tüzében égünk. Where do our material desires get us to? És hova juttatnak minket az anyagi vágyaink? Absolutely nowhere. Sehova, egyáltalán sehova. So where did our past material desires get us? Hova juttattak minket a múltbeli anyagi vágyaink? So into this material body, into the situation that we're suffering from. Ebbe az anyagi testbe és abba a helyzetbe, amitől szenvedünk. So the evidence of our past suffering is how much problems our minds give us. És a múltbeli szenvedésünknek a bizonyítéka, hogy mennyi problémát ad nekünk az elménk most. And yes, the mind is a real problem. Igen, az elme az egy igazi probléma. And it wasn't made any easier by our upbringing. És nem tette könnyebbé a neveltetésünk. It's not as if we didn't have enough issues to deal with from previous lifetimes. Now we've got to deal with things that came up in this lifetime. Nem elég, hogy a múltbeli életeinkbeli dolgokkal el kell bánnunk, de még akkor új dolgok jöttek ebben az életünkben. But we're fortunate because we have somehow or another come in contact with Krishna's holy name. De szerencsések vagyunk, mert We've come in contact with the holy name. mert hogy kapcsolatba kerültünk a Szent Névvel. Bocsánat, Guru Maharajot egy icipicit föl lehetne hangosítani? Az enyémet? Fel lehet hangosítani? Hare Krishna, Hare Krishna. De valahogy ez a kifejezés, ami van, excuse me, but somehow, this word, Prabhupada would say somehow or another. De van az, hogy valahogy, Prabhupád gyakran használja ezt a kifejezést, hogy így vagy úgy, valahogy. Because it's really inconceivable to us, and perhaps even we're not able to quite work out why and how we had the opportunity to come in contact with Vaishnavas. Mert felfoghatatlan számunkra, és nem igazán tudunk rájönni, hogy miért és hogyan kerültünk kapcsolatba a Vaishnavákkal. And ultimately, it's the sound vibration from the lips of a pure devotee that enters the ear. És végső soron egy tiszta baktának az ajkairól származó hangvibráció, ami belép a szívbe, vagyis a fülbe. And goes to the heart. És onnan a szívbe. If you just sort of think back to sort of when you first participated in a kirtan, chanted Hare Krishna. Ha csak visszagondolsz arra, amikor először vettél részt kirtanon, vagy énekelted a Hare Krishnát. Who found that a very ecstatic experience? Ki találta ezt nagyon extatikus élménynek? And who found it a very depressing experience?
kitalálta nagyon depresszívnek. Maharaj said, it will come. It's just the mind is rebelling. And who didn't really think of anything at the time? És Too intoxicated. ki volt az, aki túlságosan megmámorodosodott, és semmi másra nem gondolt? But generally, and ultimately it comes, whether it's not in the beginning, it comes a little later, otherwise we wouldn't be here. És ha nem is rögtön az elején, de általában egy kicsit később eljön ez a pillanat, mert különben nem lennénk itt. And that sound vibration just really touches the heart. És ez a hangvibráció igazán megérinti a szívet. And something awakens within us. És valami fölébred bennünk. And it gives us a certain type of hope that there is actually something else. There is reality. És ad valamiféle reményt, hogy van igazából valami más, van valóság. And obviously, as we hear more and more from devotees, then we get to be clear about what that reality is, what it is that we're hoping for. És nyilvánvalóan, ahogy egyre többet és többet hallunk a baktáktól, akkor világossá válik, hogy mi ez a valóság, és mi az, amit remélünk. You don't have to suffer. Az, hogy nem kell szenvedned. There is something else aside from just life and then death. Van valami más azon kívül, mint hogy megszületünk és meghalunk. There is another home where we live, parastas matta bhavanyo vyakta. So there's a spiritual world. Van egy másik otthon, ahol élünk, van lelki világ. And this sort of very revolutionary idea, all right, that God exists, that we may have heard about. És aztán ott van ez a nagyon forradalmi elképzelés, mert az, hogy Isten létezik, arról már lehet, hogy hallottunk. But that God is a cowherd boy, that he tends cows and that enjoys all kinds of wonderful pastimes. De hogy Isten egy tehénpásztor fiú, aki teheneket terelget és mindenféle csodálatos kettelést élvez. This we never heard about before. Erről még soha nem hallottunk azelőtt. And even though first we may sort of doubt, but still there's this ray of hope that, and the taste that comes from chanting until we start to commit offenses. És lehet, hogy először kétségeink vannak, de mégis ott van ez a reménysugár, és ez az íz, ami jön a Szent Név énekléséből, amíg el nem kezdünk sértéseket elkövetni. Keeps encouraging us to just go forward. És ez bátorít minket, hogy haladjunk előre. Even though it's very difficult. Annak ellenére, hogy nagyon nehéz. So probably previously in life we didn't go down difficult roads, we chose the easy road. Valószínűleg a korábbi életeinkben nem mentünk végig a nehéz utakon, hanem a könnyű utat választottuk. Although obviously going to school, education isn't taking the easy road, but you didn't have any alternative. Persze iskolába járni az nem egy könnyű út, de nem volt más alternatívánk. If everyone had their choice whether they could just go to school or not go to school, the place would be empty. Hogyha mindenki megválaszthatná, hogy járjon-e iskolába vagy nem, akkor üres lenne a hely, mint az iskola. So please take note that what it says here, it's not that, I read the mantra, and now by repeating the mantra, I chant Hare Krishna.
Szóval kérlek, ezt jegyezzétek meg, hogy az, hogy elolvastam a mantrát, vagy megkaptam a mantrát, és akkor most ismételgetem, az nem egyenlő azzal, hogy éneklem a Hare Krishnát. Rather, the mantra enters the ear and travels down into the heart. Hanem a mantra belép a fülbe, és lemegy a szívünkbe, leutazik a szívünkbe. Forcefully, the name moves from my heart to the tip of my tongue and continuously dances there in the form of sound. My voice falters in my throat, my body trembles violently, and my legs become unable to remain steady. Hogy egy kicsit más a fordítás, de hogy a szent név így erőszakkal a szívembe jut, és a nyelvem hegyére kerül, és folyamatosan táncol rajta a transzcendentális hang formájában. A torkom elszorul, a testem újra és újra megborzong, és a lábam nem tud nyugton maradni. Forceful is missing from my... Forceful is missing from my translation. Here we had chokes up my voice, makes my body tremble. Because of this, my legs cannot remain still. It's very nice. We're both good. So that little hope, or really it's called faith. Ez a pici hit, vagy igazából ez a pici remény, amit igazából hitnek hívunk. Ado Shraddha. So that little faith in this chanting, the people we met, the Shastra that we're hearing, the teachings, that in itself pleases the holy name. Az a pici hit a szent névben, az emberekben, akikkel találkoztunk, a sásztrában vagy a tanításokban, amiket hallottunk, az önmagában elégedetté teszi a szent nevet. It's Krishna. Ő Krishna. When we talk about Krishna's holy name, Krishna and Krishna's name are not different. Amikor Krishna szent nevéről beszélünk, Krishna és az ő szent neve, ők nem különböznek. Abhinatva Nāma-Māhātmya. And that's sort of a difficult concept to understand. Ez egy kicsit nehéz elképzelés, ezt megérteni. You mean Krishna crawled into my ear and went down to my heart? Úgy érted, hogy Krishna bemászott a fülembe és lemászott a szívembe? In this form, yes. Ebben a formában? Krishna. Igen. Krishna entered our ear. Igen, Krishna belépett a szívünkbe, a fülünkbe. And he becomes encouraged by the faith that awakens in us. És őt pedig bátorítja az a hit, ami felébred bennünk. And therefore that states here, then he comes up to the tip of my tongue. So he went down, and now he comes up. És ezért itt azt mondja, hogy utána feljön a nyelvem hegyére, tehát először lement, utána meg feljön. If there's no faith, he doesn't come up. Ha nincs hit, akkor nem jön föl. People without faith don't chant. Azok, akiknek nincs hite, ők nem dzsapáznak. It's not because they don't want to chant. Nem azért, mert ők nem akarnak dzsapázni. It's because the holy name doesn't want to reciprocate. Hanem mert a szent név nem akar viszonozni. Krishna says, Jai-Jitamam prapadyanti. So he reciprocates according to surrender. So that faith, that becomes our first real step in surrendering. De Krishna azt mondja, hogy ő a meghódolás alapján viszonyul, és ez a pici hit lesz az első lépésünk a meghódolásban. So, and therefore we should think that it's not our tongues that are chanting Hare Krishna. Ezért meg kell, hogy értsük, hogy nem a nyelvünk az, ami énekli a Hare Krishnát, But that it's that same sound that we heard from a sadhu, hanem ugyanaz a hang, amit egy szádutól hallottunk, that entered within my heart, now is coming up
onto my tongue. Ami belépett a szívembe, az most kijön a nyelvemre. And of course, here the quality of real faith will really determine the abilities and the opportunities that the holy name offers. És persze a hitnek a minősége az meg fogja határozni a Szent Névnek, tehát a minőséget és azokat a lehetőségeket, amiket a Szent Név felkínál. If one doesn't have pure faith, hogyha valakinek nincs tiszta hite, because he is not associating with pure devotees, but rather people who are tinged by some material motivation or want to achieve some kind of mystic perfection or liberation, then it won't work. Mert nem tiszta baktákkal társul, hanem olyanokkal, akiket a hitét beszennyezi valamilyen anyagi motiváció, vagy valamilyen képességre való vágy, vagy felszabadulásra való vágy, akkor nem fog működni. There's really two ways in which we can read this song, at least the first few verses. Kétféle módja van annak, ahogy olvashatjuk ezt az éneket, főleg az első pár versszaknak. And that is that Bhaktivinoda is talking about any chanter. És az egyik, hogy Bhaktivinoda Thakur bárkiről beszél, aki dzsapázik. And the other one, he's talking about someone who actually is chanting without offense. A másik pedig, hogy olyas valakiről beszél, aki sértés nélkül énekel. Generally, the preference would be the latter. Általában azt a megértést preferáljuk, hogy a későbbi megértést. Yeah, we say this thing, chanters, so many people chanting, but what else can you do? Tehát mondjuk ezt a dolgot, hogy akik énekelnek, vagy emberek, akik énekelnek, de hogy máshogy csinálnak, mi más tehetnénk? If we talk to people about so many people whose tongues God is chanting on, make things simple. It's already difficult enough as it is. Ha arról beszélnénk, hogy azok az emberek, akiknek a nyelvén a Szent Név megjelenik, hát próbáljuk egyszerűen kifejezni a dolgokat, már úgyis bonyolultak. Offenseless because he's already immediately talking about the voice choking up or body trembling. És sértések nélküli, mert már arról beszél, hogy valakinek elcsuklik a hangja, vagy remeg a teste. Who had similar experiences when they chant Hare Krishna. Kinek voltak hasonló élményei, amikor énekelték a Hare Krishnát? Devotees. Bakták. Nothing. One. Semmi, egyszer se. Why did you just bring it up all the way? Why don't you put it up? Miért nem rakjátok fel a I kezeteket? can't see when you do this. Nem I still látom. can't see anything. I don't know why. Még mindig nem látom. Nem tudom miért. Did you put your hand up? Really? Even when you began, you didn't have any experience? Amikor elkezdtétek, nem volt ilyen tapasztalatotok? Okay, now we've got some more hands. Örülök, hogy valakinek volt. But then generally the tendency is that they sort of stopped. De általában az a tendencia, hogy abba maradtak. Because in the beginning we didn't, we were very innocent and trusting, and yeah, we didn't commit any offenses. Mert az elején nagyon ártatlanok és bizakodóak voltunk, és nem követtünk el sértéseket. But still, even though devotees sometimes are not the kind of chanters that they should be, doesn't it happen sometimes that you
sit down and without any expectation, all of a sudden, some spiritual experience happens that sort of somewhat overwhelming. De még ha a bakták nem is pont úgy dzsapáznak, ahogy kéne, nem történik meg néha, hogy leültök dzsapázni, és valamilyen lelki élményt tapasztaltok így a semmiből. Does it happen to devotees? Történt már ilyen? Yeah, almost everybody here, or at least the majority of devotees who put their hands up. A legtöbb bakta fölrakta a kezét. And what becomes very catches devotees' attention is that, I mean, I didn't prepare for it, I wasn't expecting anything, it just all of a sudden came. És ami nagyon megragadja a bakták figyelmét, az az, hogy nem készültem erre, nem vártam ilyesmit, és csak úgy jött. Which is evidence that it's completely independent of us. Ami annak a bizonyítéka, hogy ez teljesen független tőlünk. If it wants to, it comes. If it doesn't, it doesn't. Hogyha akar, akkor jön, ha nem, akkor nem jön. So abhigya swarat. So Krishna is fully independent. And the experience of these symptoms are in one sense an abhas. Szóval Krishna teljesen független, és ezeknek a szimptomáknak a tapasztalása az egy szempontból egy abász. They're real. Igaz? But Igazi. they're a shadow of the real thing. De az igazi dolognak az árnyékai. When they're experienced as conditioned souls. Amikor feltételekhez kötött lélekként tapasztaljuk meg őket. And then Bhaktivinoda Thakur says, tears stream from my eyes, perspiration soaks my body, my hair stands on end, my complexion turns pale, my mind becomes dazed, a death-like state overtakes me, and my entire body becomes stunned with emotion. Patakokban folyik a szememből a könny, izzadtság áztatja és borzongás járja át testemet, arcom pedig sápadt és színtelen. Elmém elgyengül, a megsemmisülést tapasztalom, ahogy egész testemet az extatikus érzelmek áradata töri össze. Now these symptoms do not happen either at in the stage of practice or even in the stage of ecstasy. Ezek a tünetek, ezek nem jelennek meg a gyakorlat szintjén, de még az extázis szintjén sem. Maybe the shadow manifests. Lehet, hogy az árnyékuk megnyilvánul. And mostly they won't be all at once. És általában nem egyszerre. Even that will be intense. Még már az is nagyon intenzív lenne. So at the stage of ecstasy, then romancha, kampa, ashruta, rangabhaja. These are the three ecstasies that manifested bhava. Az extázis szintjén ez a háromféle extázis jelenik meg, tehát a báva szintjén. So, Gadgara, the choking up of the voice, hogy elcsuklik a hangunk, tears from the eyes, a könnyek a szemből, and the hair standing on end. És a lúdbőrzés. Now that's real. Ez igazi. And even on the transcendental position, it's only those three that become manifest. És még a transzcendentális helyzetben is csak ez a három nyilvánul meg. But then later on, as things develop, and this vibhava, anubhava, sanchari bhava, sthayi bhava, so on, they all mix together, then you develop prema. De aztán, ahogy a dolgok fejlődnek, és ez a vibhava, anubhava, sanchari bhava, ezek megnyilvánulnak, és aztán ezek összekeverednek, akkor kifejlődik a préma. And then Nectar of Devotion, Chaitanya Charitamrita describes those symptoms. És az odaadás nektárja és a Chaitanya Charitamrita leírja ezeket a szimptomákat. That reach their zenith or reach their peak. I guess that there's no such thing as peak, but are most manifest in Chaitanya Mahaprabhu, Srimati Radharani and Krishna.
amik a zenitüket vagy a csúcsukat, bár úgy azt gondolom, hogy nincsen olyan, hogy csúcs, de a legmegnyilvánultabb állapotukat Chaitanya Mahaprabhuban érik el, és Krishnában. So he says, this is 4, although making such a severe disturbance externally, the name of Krishna showers nectar upon my heart and submerges me in an ocean of prema. The name of Krishna has prevented me from understanding anything, made me a madman, and stolen my heart and wealth. Bár ilyen extatikus zavart okoz, a szent név folyékony nektárt zúdít a szívemre, és a préma óceánjába fullaszt. Nem engedi, hogy bármit is megértsek, mert őrültté tett azzal, hogy elrabolta a gondolataim és minden erőforrásomat. So, by continued chanting, what Thakur Bhaktivinoda is describing is that the chanting of the holy name really takes over. Tehát, amit Bhaktivinoda Thakur leír, az az, hogyha folytatjuk az éneklést, akkor a szent név éneklése igazából így átveszi az irányítást. Takes over really our whole existence. Az egész létezésünk irányítását átveszi. So I cannot understand anything. Nem értek semmit. I don't know what's taking place, but it's happening. Nem tudom, mi történik, de történik. So this is indicative that even someone who's not very educated, and we have many examples in Chaitanya Mahaprabhu's time. És ez jelzi, hogy még ha valaki nem is nagyon képzett, és erre sok példa van Chaitanya Mahaprabhu idejéből. But how many times we have that? They just sing and dance like madmen. De hányszor olvassuk, vagy halljuk, hogy úgy táncolnak és énekelnek, mint az őrültek. And the outside world cannot relate to any of this. És a külvilág nem nagyon tud ehhez viszonyulni. People in conditional life they'll just sort of, you get written off. De a feltételekhez kötött lelkek igazából így leírnak. And that will happen here, and even in spiritual world. És ez történik itt, és még a lelki világban is. You know, sometimes when Krishna's associates exhibit great ecstasy due to separation. Amikor Krishna társai az extázisnak a jeleit mutatják az elkülönülés miatt, then their family members, will call Brahmins to exorcise them. They think they're possessed by ghosts. Akkor a családtagjaik brámanákat hívnak, hogy ilyen szelleműzést végezzenek. Azt hiszik, hogy szellemek szállták meg őket. So Bhagavatam says, Lila Sukha, that symptom of a first-class devotee, he dances, he chants, not caring for outsiders. Someone else knows the verse. Elsőrendű baktának a tulajdonsága, hogy táncol és énekel, és nem törődik a külvilággal. Valaki tudja ezt a verset a Bhagavatamból? No one knows. Senki nem tudja. It's just on the tip of my tongue, but it doesn't want to come out. Itt van a nyelvem hegyén, de nem akar kijönni. Nitya Lokabaya doesn't care about the opinion of the world. That's the end. Az a vége, hogy Nitya Lokabaya, hogy nem törődik a külvilág véleményével. So how does it start? Nishamya karmani gunán atulján. Ez is úgy 11th canto? No, 11th canto. 11. énekben van. Okay. Such is the behavior of the name of whom I have taken shelter. I am not able to describe all this, however, the whimsical name of Krishna becomes pleased. That is my means of happiness. We read that? No. 5. Így viselkedik a szent név, akinél menedéket találtam. Képtelen vagyok mindezt szavakba foglalni.
Krisna szent neve független, és így saját édes akarata szerint cselekszik. Bármilyen módon váljon is ő boldoggá, az az én boldogságom útja is. So there's a limit as to how far words will actually even produce a picture of what one experiences. Tehát van egy korlátja annak, hogy a szavak akár csak egy képet fessenek arról, amit az ember tapasztal. You know, I can try and describe to you how some Mongol-Arctic sweet tastes like, but it's limited as to what you will experience. Tehát hogy megpróbálhatom elmesélni nektek, hogy milyen íze van egy mongolárati édességnek, de nagyon korlátozott a tapasztalathoz képest. Here is something that is non-different from the Mongol-Arctic sweet. És itt van valami, ami nem különbözik a mongolárati édességtől. At least Radha Shyam's Mongol-Arctic sweet. Legalábbis Radha Shyam mongolárati édességétől. So it becomes very hard to really express, you have to experience it. De ez nagyon nehéz kifejezni, meg kell tapasztalni. The proof is in the tasting. A bizonyíték az ízlelésben van. But once we fully surrender to the holy name, de hogyha egyszer teljesen meghódolunk a szent névnek, fully surrendered to chanting, obstacles are removed, that we're serving the holy name. Teljesen meghódolunk az éneklésnek, eltűnnek az akadályok, és then we're fully under the shelter of Krishna and his name. És akkor teljesen Krishna és a szent neve menedéke alá kerülünk. Okay. And that this becomes my source of happiness. És ez lesz a boldogságom forrása. Jahe jahe sukhi hoy. I don't have any other happiness than chanting. Nincsen más boldogságom, mint az éneklés. Chanting is my only happiness. Az éneklés az egyetlen boldogságom. So that becomes a stage where one has such great taste. Ez egy olyan szint, ahol olyan nagy az íz. I tried in the little time that I had to go through the song and point out certain stages, but I didn't want to make a mistake, so I didn't do that. Átnéztem a kis időben, ami rendelkezésemre állt a dalt, és próbáltam a különféle szinteket megtalálni benne, de nem akartam hibákat elkövetni, úgyhogy végül nem csináltam ezt meg. And I'm not sure that was Bhaktivinoda Thakur's intent. És nem vagyok benne biztos, hogy ez volt Bhaktivinoda Thakur szándéka. I'm reading certain notes here from Śivarāma Maharaj, and he doesn't make any such correlation. Van itt egy pár jegyzet Śivarāma Maharajtól, és ő nem hozza így összefüggésbe. Adoshrada, that we've discussed. Az adósradát megbeszéltük. Now sadhu sangha, and then comes bhajana kriya. All right, now I'm taking up that chanting in a serious way. Sadhu sangha, és aztán jön a bhajana kriya, amikor komolyan kezdem venni az éneklést. But more or less, that chanting becomes a struggle with the mind. De többé-kevésbé ez az éneklés, ez egy küzdelem lesz az elmével. It's like a war with the mind. Mint egy háború az elmével. So I'm chanting, but devotees always, say, my mind's giving me so much difficulty, I have so difficulty being attentive. És akkor éneklünk, de a bakták mindig mondják, hogy annyi nehézséget okoz az elmém, olyan nehéz figyelni. We just need to persevere and just keep going. There's no alternative. Csak ki kell tartanunk és folytatnunk kell, nincs más alternatíva. Good association and keeping very good sadhana,
So this will ensure that we're putting in the most and we're receiving the most from the holy name. A jó társulás és a jó szádana fogja biztosítani, hogy a lehető legtöbbet befektetünk, és a legtöbbet kapjuk a Szent Névtől. And then the holy name will just all of a sudden appear, like what we mentioned before. És aztán a Szent Név egyszerre csak meg fog jelenni, hirtelen, Just to encourage us. csak hogy bátorítson minket. This is what it could be like every day. Ilyen lehetne minden nap. And anytime. És bármikor. But just so that we don't stop. Csak azért, hogy ne hagyjuk abba. But then Nishta devotees finally sort of break through this glass ceiling. De aztán a nista szintjén a bakták végre áttörik ezt az üvegplafont, And they more or less, their minds are under control. és az elméjük többé-kevésbé ellenőrzés alatt van. Now we're not yogis, we're not here to control our minds. Mi nem jogik vagyunk, nem azért vagyunk itt, hogy ellenőrizzük az elménket. That is not our sadhya, that is not our goal, is to control our minds. Nem ez a szádjánk, nem ez a célunk, hogy irányítsuk az elménket. It's a consequence. Ez egy következmény. It's a consequence of Chaita, Darpana, Marjana, of the purification of the heart that takes place. Ez a Csétó Darpanam Árjanamnak a következménye annak a tisztulásnak, ami történik. But certainly it's with a mind. We don't want a control mind. We want a mind that's attached to Krishna. Tehát, mi nem irányítani akarjuk az elménket, hanem egy olyan elmét szeretnénk, ami ragaszkodik Krishnához. There's a difference between the two. Van egy különbség a kettő között. Control mind means I still have so many material attachments, but that's okay. I got my mind under control. Az irányított elme az azt jelenti, hogy még mindig annyi anyagi ragaszkodásom van, de rendben, de nem baj, mert irányítom az elmémet. But the real asset of the mind is its ability to become absorbed, to become manana, to become always thinking, manmana madbhakto, to always be thinking about Krishna. De az elmének az igazi... Evam vritas svaprinama citta jatanuraga adrita citta uchcha harsha roditi roti gayanti. Now I forgot the last line. Szóval az elmének az igazi tehetsége vagy előnye, hogy igazán el tud merülni, és el tud merülni Krishnában. How does it happen? You're in the middle of talking. Just all of a sudden it just comes up from somewhere. Evam vratasvana nama kritta jatanuraga rita chitta uchar harchar roti danti mativan talokabaya. Very wonderful verse. Ez egy nagyon csodálatos vers. So yes, that's not the thing, to keep your enemy at bay. Tehát nem erről szól a dolog, hogy így sakban tartjuk az ellenséget. But Krishna says, bandhuratmatmanastistra atmana. So your mind can be your best friend. De Krishna azt mondja, hogy az elméd a legjobb barátod lehet. Don't have a mind, you can't think about Krishna. Don't ever. If you don't have a mind, you can't think about Hogyha nincs Krishna. elméd, akkor nem tudsz Krishnára gondolni. Or rather, Krishna has nowhere to go. Vagy akkor Krishnának nincs hova menni. So yes, it is a valuable asset, and it's part of the subtle body and it's part of the spiritual body. Szóval ez egy értékes dolog, az elme, része a finom testnek és része a lelki testnek. And we had devotees, remember when we were, that was again Thakur Bhaktivinoda, when we were talking about the type of, according to your faith, that's the type of name that you get. És bakták biztos emlékeznek rá, beszéltünk már erről, ezt is Bhaktivinoda Thakur írja, hogy a hited alapján, amilyen hited van, olyan fajta... And ruchi becomes when the taste is constant.
És a rucsi az akkor jön, amikor az íz az állandó. When the mind is not an obstacle, Amikor az elme nem egy akadály, and I'm able to constantly taste the nectar of the holy name. It isn't just occasional, it isn't by surprise, it's any time, even though this is still sukha. Bhaktivinoda Thakur used the word sukha, which means actually material. It's spiritual, but we're still materially tinged. És állandóan meg tudom ízlelni a Szent Név nektárját, nem csak alkalmi vagy véletlen módon, hanem folyamatosan. Bár Bhaktivinoda Thakur ezt még mindig szukhának hívja, ami azt jelenti, hogy még mindig van egy kis anyagi szennyeződés. And then we sort of reach the pinnacle of our practice, which is asakti. És aztán elérjük a gyakorlatunk csúcsát, ami az asakti. When it's not just that I'm tasting nectar, but my reciprocation, I'm actually really developing attachment towards the holy name, attachment to Krishna. Amikor már nem csak az éneklést vagy ízleljük meg, hanem igazából egy ragaszkodást alakítunk ki magához, a Szent Névhez és Krishnához. Now, we're on 6, right? Yes. Yeah? Yes. The holy name of Krishna is just like a bud of the flower of ecstatic love. It is the reservoir of wonderful transcendental mellows. By its own potency, the holy name gradually manifests its form and qualities. In this way, it attracts the hearts of devotees to the lotus feet of Krishna. A Szent Név az isteni szeretet virágának bimbója és bámulatos transzcendentális ízek lakhelye. Olyan hatalma van, hogy amikor a Szent Név egy kicsit jobban kivirágzik, akkor feltárja saját isteni formáját és tulajdonságait, így elrabolja a bakták szívét, és egyenesen Krishnához viszi őket. So, just clarification that it's not that the holy name is only the bud of ecstatic love. Csak hogy tisztázzuk, a Szent Név nem csak a bimbója az extatikus szeretetnek. But what this verse reads is the holy name at this stage, the holy name of Krishna. In other words, at this stage of the evolution of a devotee, the holy name is like the bud of the flower of ecstatic love. Hanem, hogy ezen a szinten, tehát a bakta fejlődésének ezen a szintjén a Szent Név az isteni szeretet virágának a bimbója. And that then becomes the stage of Bhava Bhakti. És akkor ez lesz a Bhava Bhakti szintje. So that one has finally broken through the modes of material nature and come to the transcendental position. Amikor az ember végre áttört az anyagi természet kötőerőin, és elérte a transzcendentális szintet. Although it's not a fully realized transcendental position, but it is transcendental. Bár nem egy teljesen megvalósított transzcendentális szint, de transzcendentális. So devotees often ask, well, can I think about Krishna when I'm chanting Hare Krishna? Can I visualize Krishna's form? Can I think of Krishna's pastimes? De bakták gyakran kérdezik, hogy gondolhatok-e Krishnára, amikor a szent nevet éneklem, vizualizálhatom-e Krishna formáját, vagy gondolhatok-e a ketteléseire? You can, especially if your mind's going to wander off to something else, then it's better doing that. Csinálhatod, főleg ha különben az elméd valahol máshol vándorolna, akkor annál sokkal jobb, hogy ezt csinálod. But the best thing is to meditate on the sound vibration. De a legjobb dolog a hangvibráción meditálni. It's not like an inferior stage of chanting. Ez nem az éneklésnek egy alacsonyabb rendű szintje. This is our meditation. Ez a meditációnk. So and this is what we need to learn. Is we need to just simply shushudho shadadanascha vasudeva kataruchi. We need to learn how to hear.
És ezt kell megtanulnunk, hogy egyszerűen megtanulni, hogy hogyan halljunk. So whichever meditation system you have, the teacher, the guru, it will give an object of meditation. Bármilyen meditációs rendszert is követsz, a tanító vagy a guru, ő fog neked adni tehát a tárgyát a meditációdnak. Mantra meditation is very standard. A mantra meditáció az egy nagyon standard dolog. Om, many people chant, meditating on that sound vibration. Sokan éneklik az omot, és azon a hangvibráción meditálnak. Or, they've got all kinds of their concocted meditation. Picture this lotus in your heart, or you meditate on a flame, but the whole idea is to be able to fix the mind on one point. That's what meditation is. Vagy vannak ezek a kitalált meditációk, hogy meditálj a szíved lótuszára, vagy egy lángra, de a lényeg az, hogy a meditáció azt jelenti, hogy egy pontra rögzítjük az elmét. Trying to remember this other verse where Prabhupada, somewhere in the beginning of the Bhagavad Gita, he cites this verse that defines meditation. Próbálok emlékezni a versre, amit Prabhupada a Bhagavad Gita elején idéz, egy vers, ami a meditációt definiálja. But our thing is to fix our minds on the holy name of Krishna. De a dolog az, hogy mi koncentráljuk az elménket Krishna szent nevére. And as far as this question is concerned, now Bhaktivinoda Thakur is answering. És ezzel a kérdéssel kapcsolatban Bhaktivinoda Thakur most válaszol. One is that you think. Az egyik dolog, hogy mi az, amire gondolsz. And the other is that they appear. A másik pedig, hogy ő megjelenik. So here he says, by its own potency, the holy name gradually manifests its forms and qualities. Itt azt mondja, hogy a saját hatalma által a szent név fokozatosan megnyilvánítja a formáját és tulajdonságait. So the holy name, when chanted, at a certain point, as it begins to develop at the stage of ecstasy, tehát a szent név, amikor éneklik, egy bizonyos ponton, az extázis pontján elkezd kifejlődni. Then Nama, Rupa, then Krishna's form will manifest. Akkor megnyilvánul Krishna formája. Guna, his qualities. A tulajdonságai. Lila, his pastimes. A kettelései. Dhamma, his abode. A hajléka. So it's different than thinking. Ez más, mint gondolkodni. This now is come Ishtadeva Spurti. This is known as Spurti. This is the manifestation of Krishna within the mind. It's not thinking. Ez spruti, ez Krishna megnyilvánulása az elmében, ez nem a gondolkodás. I'll read the verse. Purna bikashita hoya braje mora jaya yorvaya dekhaya mora swarupa vilas mora siddha deha diya Krishna pashe rakkegiya edehera kari sarva nash. When the holy name further manifests its potency, it takes me to Vrindavan and shows me the transcendental pastimes of Shri Radha Krishna. After destroying my material body, it awards me a spiritual body and takes me to the lotus feet of Krishna. Amikor a Szent Név hatalma tovább megnyilvánul, akkor Mikrofonba. Elvisz Vrajába, és feltárja előttem saját ketteléseit. Megadja nekem saját örök lelki testemet, Krishna mellett tart, és teljesen megsemmisít mindent, amilyen halandó testemmel kapcsolatos. Now in Gaudiya Sampradaya, one of the major recent means last couple of 100 years, conflicts and ultimately meant breaks was between followers of Thakur Bhaktivinoda Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur
and what we call Babaji Sampradaya. A Gaudiya Sampradájában az elmúlt pár száz évben a legnagyobb vita és végül töréspont az Bhaktivinoda Thakur és Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur követői és az úgynevezett Babaji Sampradája között volt. And the controversy circles around the issue of how does one acquire one's siddha deha? És az ellentmondás az arra összpontosul, hogy hogyan éri el, vagy kapja meg valaki a siddha déháját. Now there is one process where your fully realized spiritual master reveals your spiritual form. És van egy folyamat, amikor a teljesen megvalósított lelki tanítómestered megnyilvánítja a lelki formádat. It should usually take place at some more advanced stage, but unfortunately now what the Sahaja Babaji, not all Babajis are necessarily Sahajas, but the Sahaja Babajis that we hear about are those who just, they're not realized and they give it to anyone, whether they just walk in the door or later on down the road at some immature stage. Tehát valami fejlettebb szinten kéne ennek történnie, de a szahadzsiya babadzsik, mert nem minden babadzsi szahadzsiya, de ők odaadják bárkinek, aki besétál az ajtón egy fejletlen szinten, annak ellenére, hogy ők maguk sem megvalósítottak. So therefore there has been ongoing conflict, and the ongoing conflict is going on today. És ezért folyamatos vita vagy ellentmondás volt, ami még ma is zajlik. I'm not saying here, but it's globally between different classes of Vaishnavas. Nem azt mondom, hogy itt, de világszerte a Vaisnavák különféle osztályai között. Well, ultimately, how are you going back to Godhead? How do you get your spiritual body? Hogy végső soron hogy fogsz visszamenni Istenhez, hogy kapod meg a lelki testedet? That's a very relevant question. Hát ez egy nagyon fontos kérdés, nagyon releváns kérdés. That's the whole idea. You're going back to Godhead and you're going to get a spiritual body. Mert hogy erről szól az egész, hogy visszamegyünk a lelki világba, és kapunk egy lelki testet. So it's not like, going into a store or something and you just pick out the one you like. Tehát nem úgy van, hogy bemész egy boltba, és akkor így kiválasztod, amelyik tetszik. You do have the ability to actually become attracted to a certain type of eternal service. Megvan az a képességed, hogy vonzódni kezdj egy bizonyos fajta lelki szolgálathoz. But you still have to acquire that body somehow. De még mindig szert kell valahogy tenned arra a testre. Know what it is. Tudnod kell, hogy mi az. So, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Srila Prabhupada, and our line will be that especially in a global Krishna conscious movement, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Srila Prabhupada, a mi vonalunkban, főleg egy világ méretű Krishna tudatos mozgalomban, where there are many people come to spiritual life, ahol sokan jönnek a lelki életbe, they need spiritual guidance and initiation, akiknek lelki útmutatásra és avatásra van szükségük, and therefore we need many gurus. És emiatt sok gurura van szükségünk. Prabhupada said we need many millions and millions of gurus. Prabhupada azt mondta, hogy több millió gurura van szükségünk. But Sudurlabha Manushaloke, but Mahabhagavatas are very rare. De a Mahábhagavaták nagyon ritkák. So if someone is not actually that spiritually elevated, he will not see a disciple's spiritual body. Tehát ha valaki nem annyira fejlett lelkileg, emelkedett lelkileg, akkor ő nem fogja látni a tanítványának a lelki testét. So then he can't save.
És akkor ő nem tudja megmondani. And again, this is not an issue of, just think about something that you like to do and, just make it up. És itt nem arról van szó, hogy hát gondolj valamire, amit szeretsz csinálni, és akkor így találd ki. Even sometimes when, it may feel nice. Annak ellenére, hogy lehet, hogy ez egy jó érzés néha. But you can easily become deviated by losing sight of the difference between imagination and reality. De könnyen el tudsz térülni azáltal, hogy elveszted, hogy nem érted a különbséget a valóság és a képzelődés között. So and then once again we end up on the mental platform. It's all just mental. És aztán megint elme szintre kerülünk, az egész csak az elmében lesz. Well, now here, what is our answer? De most itt, hogy mi a válaszunk? Our answer is that it can happen in a variety of ways. A mi válaszunk az az, hogy többféle módon történhet. It can come from Guru. Jöhet a Gurutól. It can come from Krishna. Jöhet Krishnától. It can come from Krishna's associates. Krishna társaitól is jöhet. And it can come from the holy name. És a szent névből is jöhet. And since this is the Yuga Dharma, és mivel ez volt a Yuga Dharma, this is what everybody's doing, és mivel ez, amit mindenki csinál, best be assured that it will ultimately come by the holy name. Legyünk róla bizonyosak, hogy végső soron a szent névből fog jönni. So when ultimately one becomes qualified, then we are not denied our inheritance. És akkor végső soron, amikor az ember képesítetté válik, akkor nem lesz tőle megtagadva az öröksége. Krishna says, Māsuchaha, so don't worry. Krishna azt mondja, whatever you've worked for, you will ultimately get. Krishna azt mondja, hogy Māsuchaha, ne aggódj, amiért dolgoztál, azt végül meg fogod kapni. Yam yam bāpi smaram bhavam. So now here it says, it's very interesting, just a few days ago one devotee wrote me and said, he's reading one of the books that I wrote, and he said, what's your evidence for the fact that a devotee doesn't need a realized guru to reveal his Siddhadeha, but the holy name reveals it. Nagyon érdekes, egy pár napja írt nekem egy bakta, aki olvasta az egyik könyvemet, és kérdezte, hogy mi a bizonyítékod, hogy az embernek nincs szüksége egy megvalósított gurura ahhoz, hogy megnyilvánuljon a lelki teste, hanem majd a szent név megnyilvánítja. So I answered that in a podcast a few days ago. I don't know who heard it. Nem tudom, ki hallotta, egy pár napja válaszoltam podcastban. And we just said, Sarva Shakti has all potency. És mondtam, hát Sarva Shakti, hogy a szent névnek megvan minden potenciája. So now Sarva means everything except revealing one Swarup. A Sarva az azt jelenti, hogy minden, kivéve a Swarup megnyilvánítását. Sarva Shaktista Trapitani Amita Smaraninaka. So Lord Chaitanya says he has all potency. Tehát az Úr Chaitanya mondja, hogy minden potencia. You can find a dozen verses in Chaitanya Charitamrita where it's either Chaitanya Mahaprabhu or someone, or Kaviraj Goswami or someone else is talking about that the holy name will give prema. A Chaitanya Charitamritában legalább egy tucat verset lehet találni, ahol vagy Chaitanya Mahaprabhu, vagy Kaviraj Goswami, vagy valaki más azt mondja, hogy a szent név prémát fog adni. And you have to have Swarup before you have prema. És a Swarupnak meg kell lenni, mielőtt prémád van. And that's how I came across this verse, because I knew it, and then I just fished it out and quoted. Here, Bhaktivinoda Thakur says, Maura Siddhadeya Diya. The holy name of Krishna gives me my Siddhadeha, gives me my spiritual form. És így haláztam ki ezt a verset, mert ismertem, és akkor így megtaláltam, hogy Bhaktivinoda Thakur itt mondja, hogy a szent név odaadja nekem a Siddhadéhámat. So, it's there,
There are many sort of esoteric principles surrounding this thing of the Siddhadeha itself. Ez ott van, sok ilyen ezoterikus elv veszi körül a Siddhadéhát magát. Expanded from one of Krishna's associates. Hogy kiterjed Krishna egyik közeli társából. Sort of dormant on the transcendental platform. Hogy alszik a lelki szinten. Anyway, the point is that you get it. De a lényeg az az, hogy meg fogod kapni. You get this idea that now I'm a cowherd boy, I am a gopi. Meg fogod kapni ezt a tudatot, hogy én egy tehénpásztorfiú vagy egy gópi vagyok. Although my name, my qualities, my pastime, my name, my dress, my parents, my place of birth, all these things will be needed in order to really define, so that I realize who I am. Bár a nevemre, a szüleimre, hogy milyen ruhám van, mindezekre a dolgokra igazából majd szükség lesz ahhoz, hogy meghatározzam, hogy ki vagyok. How does that come? És ez hogy jön? Well, we got here by chanting Hare Krishna, so you just keep on chanting Hare Krishna. Hát úgy jutottunk ide, hogy a Hare Krishnát énekeltük, úgyhogy csak folytassuk a Hare Krishna éneklését. And as we chant Hare Krishna, everything comes. És ahogy énekeljük a Hare Krishnát, minden Nija jön. Sarva Shaktis. Nija Sarva Shaktis. After destroying my material body. Miután leromboltad az anyagi testemet. Maybe you may have this bhava before your body's gone. That's the plan. Lehet, hogy megkapjuk a bávát, mielőtt eltűnik ez a test, ez a terv. So that's the ideal situation. That's the sort of goal that when we talk about prema, when we talk about this bud of prema, ecstatic devotion, and this is what we would like to attain in this life. Ez a terv, tehát, hogy elérni a prémát, vagy a prémának ezt a bimbóját ebben az életben. If we don't attain that, but we get a lower stage of devotion, then we're going to be very much dependent on mercy. Hogyha ezt nem érjük el, hanem az odaadásnak egy alacsonyabb szintjén, akkor nagyon fogunk függeni a kegyen. Just on the basis of the service that we've rendered. Annak a szolgálatnak az alapján, amit végeztünk. Prabhupada points to a book distributor, he says, by this service alone they're going back to Godhead. Prabhupada mondja a könyvosztást, hogy egyedül ezáltal a szolgálat által visszamész Istenhez. Did he mean immediately? Úgy értette, hogy azonnal? Or after some time? Vagy egy idő után? Better not try and find out the hard way and work for this goal of bhava. Jobb, hogyha nem a nehéz utat választjuk, hogy ezt megtudjuk, és dolgozzunk a báva célja felé. Everyone has to have a goal, a target. Where am I going? And I know where I'm going. Mindenkinek kell, hogy legyen egy célja, hogy tudja, hogy hova tart. Prema, that's not for this body, that's when this body is destroyed. A préma az nem ehhez a testhez való, az majd, amikor ez a test már elpusztult. So, interesting statement though, that destroys this body. Ez egy érdekes kijelentés, hogy elpusztítja a testet. Ordinary people will see that devotee has died, he's passed away.
A közönséges emberek azt fogják látni, hogy a bakta meghalt, eltávozott. So many devotees. Olyan sok bakta. Recently, Prabhakar Prabhu passed away. Prabhakar Prabhu eltávozott. No, not really. The holy name didn't need his body anymore, and it was taking him to a much more convenient atmosphere, environment. Nem igazán, a Szent Névnek már nem volt szüksége az ő testére, és egy sokkal kényelmesebb légkörbe és környezetbe vitte. So it's a utsava, it's a festival. We're celebrating for this person because he's going on and getting a much better destination. Ez egy utcava, egy ünnepség, ünnepeljük, hogy ez a személy eljutott egy sokkal jobb helyzetbe. The holy name of Krishna is like a spiritual gem, and it is a reservoir of transcendental mellows. It is eternally liberated, pure, and full of transcendental mellows. I wish to die while glorifying the qualities of the holy name. Only then I will feel happiness in my heart. Krishna neve egy transzcendentális érintőkő, minden odaadó ízbányája, örökké felszabadult és a tiszta rasza megtestesítője. Amikor a Szent Név tiszta éneklésének minden akadálya eltűnik és megsemmisül, akkor valóban boldoggá válok. Namas Chintamani Nityas Chaitanya Rasa Vigraha Purna Sudha Nitya Mukta Abhinatva Nāma-Māhātmya. More or less it's a summary of that verse. Többé-kevésbé ennek a versnek az összefoglalása. We should die chanting Hare Krishna. A Hare Krishna, tehát úgy kell meghalnunk, hogy a Hare Krishnát énekeljük. In other words, if we can leave our bodies, some big kirtan, ideal thing in front of Radhesham, but big kirtan, then all of a sudden, that's it. Hogyha egy nagy kirtan közben tudjuk elhagyni a testünket, ideális esetben Radhesham előtt, akkor ennyi. That's a very exalted passing away. Az egy nagyon emelkedett eltávozás. That's why when devotees are sick, we always try to provide them 24-hour kirtan. Ezért van, hogyha a bakták betegek, akkor próbálunk 24 órás kirtant biztosítani. They are really passing away while hearing the holy name. Hogy úgy távozzanak el, miközben hallják a Szent Nevet. And I was just remembering the other day that when my godbrother who was here, I forget people's names. He made pizza for everybody. That was back in 1990 in Budapest temple. Volt egy istentestvérem, aki itt volt 90-ben, és mindenkinek pizzát készített a budapesti templomban. Nem emlékszem a nevére. I'll remember. Anyway, when he was leaving his body, Govinda Maharaj was shouting in his ear. Amikor elhagyta a testét, Govinda Maharaj üvöltött a fülébe. He said, "Listen, don't shout in my ear." És mondtam neki, hogy figyelj, ne üvölts már. Last thing I need when I'm leaving my body. Ez az utolsó dolog, amire szükségem van, amikor elhagyom a testem. Unless I've really gone a lot more deaf than I'm getting now. Ha csak nem vagyok sokkal süketebb, mint most. Devotees, we want to pass it. Holy name, we started with the holy name, we end up with the holy name. A bakták így akarnak eltávozni a Szent Névvel kezdtük, és azzal akarunk eltávozni. We always, and we'll live with the holy name. És a Szent Névvel élünk. Cowherd boys who go out, take Krishna, they're chanting Hare Krishna. Mikor a tehénpásztor fiúk mennek ki a legelőre, és mennek Krishnával, akkor éneklik a Hare Krishnát. Krishna is doing the rasa dance, they're chanting Hare Krishna. Amikor Krishna rasa táncot jár, akkor éneklik a Hare Krishnát. Other things as well, but they're chanting Hare Krishna. És aztán más dolgok is, minden a Hare Krishna éneklésével. This is like our constant companion.
Ez az állandó társunk. And, you may go through a lot of things in Krishna consciousness, És lehet, hogy sok mindenen kell keresztül menned a Krishna tudatban, that are sometimes disappointing, ami lehet, hogy csalódottságot okoz, but you can always depend on Krishna's holy name. de mindig függhetsz Krishna szent nevétől. Chanting Hare Krishna is always there, A Hare Krishna éneklése mindig ott van, and it never lets us down. és soha nem hagy minket cserben. Okay, thank you all very much for your time and patience. Köszönöm mindannyiótoknak az időtöket és And türelmeteket, we'll see you when we see you. és találkozunk, amikor találkozunk, And we chant Hare Krishna. és énekeljük a Hare Krishnát. Jai Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna. Krishna Nama Vinayavai Radhika Charanipai Radha Nāma-Māhātmya Krishna Chandra. Hare Krishna. Okay. Yeah, I got it here. Evam Vrata. Unmadavrata Nrityalokavaya. Devotees should know these things. 11.240. 11.2.40 bakták ismerjék ezeket a dolgokat. Krishna Nama Vinayavai Radhika Charanipai Radha Nāma-Māhātmya Krishna Chandra. Okay, I'm staying here for a little while, so you all having a day off. Én egy kicsit itt maradok, ti nektek meg szabad napotok van. Okay, shut the microphone off.